Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van vele. Amit szoktam, megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mi van vele, hogy van ő. Úgy látom, hogy foggal, körömmel próbál ragaszkodni a régi mintáihoz, a régi szokásaihoz, a régi komfortzónájához, amelyek viszont már nem adnak neki semmit. De ettől függetlenül ő nagyon-nagyon-nagyon próbálja ott tartani magát. Ez viszont hát láthatóan sok szenvedéssel jár az ő számára. Megnézzük akkor, hogy mi újság ezzel a kevés pénzzel, miért van itt. Akár az is lehetséges, hogy ő azért ragaszkodik mondjuk a komfortzónájához, vagy azért próbálna ragaszkodni anyagi megközelítésekhez, mert egyfajta találkozás, vagy egy találkozással szemben egyfajta elvárásai vannak, és azok viszont nem igazán tudnak teljesülni. Mondok egy példát, hogy például a múltban ő úgy volt a találkozás, hogy valami drágább helyre elvitt, vagy voltatok együtt valami drágább helyen, de megváltozott az életkörülménye, vagy bármi más történt, és most nem tudja ezt megtenni, és emiatt aztán próbál úgy tenni, hogy most is meg tudja tenni, de mivel nincsen, ezért nem jön, ezért távol van, és nem meri bevallani, hogy ez az oka, hogy azért nem tudok jönni, mert én most anyagilag azt nem tudom megengedni, ami korábban volt. Megnézzük még a hamisságot itt. Nem biztos, hogy ezt, mint ahogy mondtam, nem biztos, hogy ezt így el tudja mondani, vagy el akarja mondani, mert nagyon nehezen vállaljuk fel azt, hogy megmutassuk a gyengeségeinket. És itt nála az látszik, hogy ez egy olyan életfeladat, egy olyan életlecke, amikor ő neki az lenne a feladat, hogy ezt a gyengeségét erővé fordítsa, értékké fordítsa, és azt tudja mondani, hogy hát ez volt, ez van, és én ezt tudom neked ezentúl nyújtani, tehát, hogy így tudja értékké fordítani, hogy nyíltan megmondja azt, hogy te mire számíthatsz tőle, és nem arról regél, hogy miért nem tud jönni. Tehát nem talál ki helyette egy másik regényt, hogy miért nem tud jönni, hanem elmondja a valóságot, és ezt tudja értékké konvertálni. No, megnézzük akkor, hogy mire gondol, rád gondol-e? Elsősorban ez a kérdés, hogy a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek, mit gondol róla? Mit gondol erről a szeretett személyről? Szeretett személy a nézőről, bocsánat. Mint ahogy mondtam, ő neki történhetett valami olyan esemény, ami nagyon megváltoztatta az ő anyagi helyzetét, vagy az otthoni stabilitását. És az is lehet, hogy azért nem teszi szóvá ezt, mert akkor
bekapcsolna nála a düh, a harag, ami történt annak hatására. Ezt például nagyon is elő tudjuk hozni magunkból, amikor elkezdünk mesélni egy történetet, és akkor minél részletesebben belemegyünk a dolgokba, belül annál inkább újra érezzük azokat az energiákat, azokat az érzéseket, amit akkor éreztünk, és akkor újra átéljük ezt az egészet. Én például nekem az egyik ilyen segítség, amit kapok az égiektől, hogy régi események, régi élethelyzeteket mutatnak meg egy-egy ilyen kirakásban, és mivel, hogy nekem jönnek hozzá az érzések is, folyamatosan élem át így újra azokat az érzéseket, és így tudok arról beszélni, hogy mi történik ott, mert miközben elmondom az érzést is, amit én akkor ott átéltem. Hát ez az adottság nekem, ezt tudom. Vagyis erre jöttem rá. Na, megnézzük még akkor a veszteség. Mit ad még itt a veszteség információként nekünk? A találkozásaitoknak a megújulása fontos lenne a számára. Vágyna is arra, hogy itt valamiféle új dolgok induljanak be. De mint mondtam, olyan otthoni dolgok akadályozzák őt, ami miatt ő úgy éli meg, hogy nem lehet ebben, most nem tud ő beleállni, nem tudja ezt megcsinálni, és mondjuk ezt nem is biztos, hogy könnyen viseli. Megnézzük még itt a szerencsétlenséget. A kommunikáció mögött lehetséges olyan nehézség, olyan fejében lévő képzavar, mondjuk így, hogy azt is időnként elképzeli, hogy aztán te neked lesz valaki más, hogy igazából ő nem is elég jó neked, tehát hogy ilyen kisítőséget megél magával kapcsolatosan, vagy téged túlságosan magasra emel, és akkor így a kettő nem tud összejönni, és ezt a fajta elégedetlenséget, amit ő megél, azt így ilyen módon éli meg, ilyeneket gondol. No, megnézzük akkor, mit érez. Mit érez az a szeretett személy a néző iránt? Milyen érzései vannak? Mit érez iránta? Ho-ho. Hát van itt érzelem. És szegény nagyon is nem tudja, hogy most ez jó vagy nem jó, mit csináljon vele, mert ez az érzelem, hogy ilyen levethetetlen. Most nem tudom, miért ez jön, hogy mindegy, hogy te milyen vagy, öreg, fiatal, milyen magasan vagy, milyen magas polcra helyezett ő, de ezt az érzést ő nem tudja levetni, viszont mégis ott van benne valamiféle bizonytalanság, mert hogy, mint ahogy mondtam, nagyon-nagyon össze van zavarodva tőled, össze van zavarodva mindattól, amit melletted megél, a gondolataitól is, ugye, mint az előbb is láttuk, hogy ő olyan kisítő, vagy téged túl ajnároz, vagy ő magát túlságosan letaszítja a mélybe,
tehát, hogy emiatt aztán nagy a távolság köztetek, ez okoz benne egy őrült nagy bizonytalanságot, ami viszont láthatóan egyfajta változáskényszerbe taszítja őt. Mivel középen a halállapja van, az azt jelenti, hogy egy őrült nagy változásba taszítja mindenféle szempontból. Vannak, nem csak vannak, tehát hogy sokszor olyan kapcsolatba kerülünk, amelynek az a célja, úgy lett megtervezve, hogy annak a kapcsolatnak a hatására mi megéljük ezt a fajta borzasztó nehéz energiát, amit itt látunk. Már érzelmileg gyönyörű, szép, de nagyon nehéz annak, aki ezzel szembesül, hogy ő neki most meg kell változni. Hát de nagyon meg kell változni. Hát de annyira szeretem őt, és akkor most én ezen túl ne így csináljam az életemet, hanem úgy. Tehát valahogy így kell elképzelni, hogy amikor ők egy ilyen szeretett személy így éli meg, hogy ezt a fajta monológot lejátsza magában, mert ilyen kényszerítőnek, tehát olyan nagyon kényszerítőként élik meg. Például maradjunk asztrológiánál, az, amikor egy Neptunusz-nap együttállás, Neptunusz-Vénusz együttállás, a Neptunusz az a legcsodálatosabb személyt jelenti itt a másikban, és akkor mint egy istennőre úgy tud a másik személyre nézni. Ha férfi akkor is teljesen mindegy, tehát hogy oda akkor meg mint egy istenre úgy néz rá, és egész egyszerűen ezt nem tud más csinálni. Ilyen módon érik el azt, hogy a tervezetnek megfelelően ők például ezt az energiát felhasználják erre a nagy átalakulásra, mert ők hát nem tudnak az Istennőtől szabadulni, vagy a felmagasztalt személytől nem tudnak szabadulni, és ez fogja őket a belső átalakulásra kényszeríteni, és ők nem a nő. És ezért szoktam mondani, hogy például, ha olyan személlyel találkoztok, akinél ilyet tapasztaltok, akkor vagy ott van ez az energia, és ő magától át fog alakulni, vagy pedig annak hatására, és az kevésbé lesz kényszerítő, de ti tudjátok a saját női energiába való beleállással arra rávenni ugyanerre. Csak itt nem lesz, abban az esetben nem lesz ilyen nagyon erős kényszerítő erő, de az is azért van például, hogyha nem egy ilyen kapcsolódásról van szó, de itt azt látszik. Megnézzük itt a halált, jó? Hogy mi ez a... Sosem gondolta volna azt egy kapcsolatról, hogy így is lehet benne létezni, mint ahogy veled kapcsolatban érez. Sosem gondolta azt, hogy egy kapcsolat lehet hazugságmentes, hanem mert hogy például nem ezt tanulta, nem ezt látta otthon, nem ezt tapasztalta meg, de veled kapcsolatosan meg úgy érzi, hogy itt csak a tisztaságnak van helye, és nem lehet itt hazugság. És például ez is, hogyha ő egész életében olyan kapcsolatban élt, vagy olyan családban nőtt fel, ahol mindenki csak a látszatra adott, de mindenki tudta, hogy itt semmi nem igaz, és akkor jössz te a magad istennői mi voltával, akinek az egyénisége nem teszi lehetővé azt, hogy ő hazudjon neked. Na, például ilyen esetben is egy ilyen őrült nagy változást érez, hogy ő nem hazudhat neked, ő nem csinálhatja veled azt, amit eddig látott. Ez viszont nagyon nehéz. Most képzeljétek,
el, gondoljátok bele magatokat az ő helyébe, hogy mit tudom én, 30-40 éven keresztül neki nem volt olyan nagy probléma a kis füllentés, a kis mismásolás, és akkor jön egy valaki, és ő neki meg nem tud hazudni. Ez pont olyan, mint amikor ráébredünk arra, hogy a Teremtő minden gondolatunkat és minden rezdülésünket látja, akkor onnantól kezdve egész egyszerűen nem is akarunk hazudni. Mert tudjuk, hogy lát. És ő ilyesmit él meg vele kapcsolatosan. És ez nagyon fontos például a Teremtőre visszatérve, hogy tudjuk, hogy ő mindent lát. És nincs olyan, hogy kimagyarázzuk, nem. Neki nem kell magyarázni, ő azt is tudja, amit mi el akarunk titkolni. Úgyhogy valami ilyesmit is lát ez a személy benned. Persze nem lehetünk nem hasonlíthatjuk magunkat a Teremtőhöz, de ilyen nagyon-nagyon-nagyon magas helyre helyező téged. Még a bíróra kérnék szépen, hogy mi ez a bizonytalanság itt a részéről. Anyagilag valamiféle megújulást szeretne, talán azt is belekalkulálja, hogy ő nem tudja neked megadni azt, amire te vágysz, nem tudja számodra biztosítani akármit, amit ő elképzel a fejében, és ez is problémát okoz neki, ettől is van benne ez a nagy bizonytalanság, de mint mondtam, ezt kikényszerítik, előbb-utóbb kikényszerítik belőle, mert ez egy olyan energia, hogy ennek nem nagyon lehet ellenállni, ugyanis ami mondjuk így, hogy megvan írva, az megvan írva. Még ha mi nem értünk egyet vele, akkor is. Még összeszedem, elmesélem, hogy annak idején én, amikor elkezdtem így átalakulni, mondjuk így, rengeteget reklamáltam, hogy miért így írták meg, miért így kell csinálni, én jobban csináltam volna, én másképp találtam volna ki, de rengeteget hisztisztem, és azóta már igen sokszor beláttam. Persze másnap reggel mindig bocsánatot kértem, de azóta beláttam, hogy tökéleteset alkottak, amikor megtervezték az életemet, és másokét is, csak ahhoz kell egy nagy más perspektíva. Megnézzük, hogy akkor hogyan alakul a szeretett személy és viszonya a nézővel kapcsolatosan, tehát mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle. Mire számíthat? Túl sok hangsúlyt tesz az anyagiakra, túlságosan úgy gondolja, hogy a vágyait az befolyásolja, és emiatt ő neki most egy kicsit háttérbe kell szorítani az érzéseit. Lehet, hogy azt jelenti, hogy a következő időszakban többet dolgozik, plusz munkát vállal be, pontosan amiatt, mert hogy ott vannak benne ezek az erős vágyak, és ezt mégis meg szeretné élni. Megnézzük az ellenséget. Tudja ő azt, hogy te szenvedsz attól, hogy esetleg nem találkoztok, hogy nem beszéltek, attól szenvedsz, hogy ő láthat, vagy látszólag hátat fordít neked, miközben ő a munkával van elfoglalva. Ő ezzel teljesen tisztában van, de nem biztos, hogy ki tudja ezt magyarázni, nem biztos, hogy képes arra, hogy ő ezt elmondja, nem biztos, hogy képes arra, hogy ő beszéljen arról, hogy mi az ő problémája, miért nem tud jönni, miért kell dolgoznia ahelyett, hogy veled lenne, és ez fontos lenne, hogy ezt megbeszéljétek, de ettől még pillanatnyilag úgy látom, hogy nem tud erről beszélni.
még a tolvajt megnézzük, hogy mi az, ami itt rejtve van. Próbál azzal sem foglalkozni, hogy a múltban jobb anyagi helyzet volt, amikor ő mást mutathatott, mint ami jelenleg van, de ez is az a kategória, amit az előbb mondtam, hogy nem biztos, hogy ezt így őszintén elmeri mondani. Úgyhogy érdemes lenne ezen is elgondolkodni, az, hogy ő hogyan kommunikálja ezt ki kommunikálja egyáltalán felétek. Hát nem túl sok esetben tudom azt mondani, hogy itt lesz találkozás, randevú, viszont nem zárom ki, mert azért egyeseknél lehetséges az is. Én viszont örülök, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, és köszönöm, hogyha megírjátok kommentbe azt, hogy ti mit tapasztaltok meg ebből. Köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, és elmondanám, hogy július 11-én lesz a következő személyes találkozó, és arra már lehet regisztrálni, illetve a leírásba beteszem a regisztrációs linket, és akkor hát lehet jelentkezni, és ott biztosan tudunk beszélni személyes kérdéseket is. Elég soká szokott tartani, úgyhogy szeretettel várlak benneteket. Bővebb infót megtaláljátok azon a linken, amit ide beteszek, úgyhogy ott meg tudjátok nézni. És ameddig nem találkozunk, valahol, itt vagy máshol, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!